Sziasztok! Megnézzük, hogy a valaha szeretett kedvesed, személyed, akit lehet, hogy még most is szeretsz, de régen azért biztosan a szívedben volt, ővele most mi a helyzet. Megnézzük, hogy őnála mi a helyzet most, mit lehet róla tudni, hogyan éldegél, és kezdjünk is bele. Mi a helyzet a valaha szeretett személlyel, akire a videó néző gondol, ővele most mi a helyzet. Kijött rá a kevés pénz, a levél, a vágy, hamisság és a lelkész. És vagy egyes esetekben azt jelenti, hogy kevésli a kommunikációt, ami őt körülveszi, vagy minőségében nem megfelelő számára ez a kommunikáció, vagy ami ha munkára van kapcsolatos, akkor pedig inkább azt gondolom, hogy egy olyan mondjuk munkaszerződést, vagy egy olyan ingatlan szerződést van az életében, ami hát nem elégíti ki, nem azt hozza, amit ő vár tőle, nem úgy alakul ez a dolog, mint ahogyan vágyott volna rá, úgy tűnik, mintha ezek ilyen hamis vágyak lettek volna, illúziók, amikben ő volt, ezzel kapcsolatosan pedig úgy érezte, vagy úgy gondolta, hogy belül magában, hogy az úgy reális, amire ő gondolt. De akkor most megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a kevés pénz, az ő jelenlegi helyzetében, mire vonatkozik itt ez a kevés pénz. A kevés pénz mire vonatkozik? Kijött rá ugye az esküvő, a katonatiszt és a gondolat, és én továbbra is itt most a munkavonalát érzékelem, hogy nagyon sokat gondol erre a munka anyagiak, inkább így egybe mondanám, erre a munkaviszonyra, vagy erre a helyzetre, anyagi helyzetre, mert valóban nem azt hozta, vagy hozza, amire ő vágyott, távol van attól, amit ő gondolt, de megkérdezzük a vágyat, hogy arra kapunk-e valami plusz információt, hogy mit jelent. Kijött rá a látogatás, a bíró, az özvegyasszony és a hűség, és itt lehetséges, hogy volt egy tárgyalás, egy olyan tárgyalás, egy üzleti tárgyalás is lehet, de itt esetleg már felmerül egy magán életi találkozásnak is a lehetősége. Szóval volt egy olyan találkozás, egy olyan tárgyalás, ami egy érettebb idősebb nővel volt, aki nagyon is reális volt, és szeretné ezt valahogy, olyan, minthogyha talán, ha az anyagiakhoz kapcsolom, akkor ő olyan megfelelő tanácsokat adott neki, tehát itt az özvegyasszonyt itt most a megfontoltságot, az érettséget érzem belőle, és a hűség lapjából is ezt a higgadtságot, nyugodtságot érzékelem,
és, és ezt a találkozást, vagy erre vágyik, hogy újra találkozzanak, vagy újra beszéljenek erről, vagy pedig ez van, tehát hogy ez a régi találkozásnak a elevenítésével van most elfoglalva. Megkérdezem, hogy mit jelent itt a hamisság, milyen információt kapunk a hamisságra. Tolvaj, üzenet és betegség. Igen, ennek olyan átverés szagát érzem. Tehát ez a hamisság itt nekem most azt jelenti, ha továbbra is itt egészen ezt az anyagi vonalat érzem, vagy munkavonalat, hogy lehetséges, hogy ezen a találkozón, vagy egy másik találkozón egy beszélgetés tulajdonképpen nem úgy alakult, ahogy ő tervezte, és ezt olyan úgy érzi, mintha őt ott meglopták volna, becsapták volna, nem lett jó vége. És a lelkészre is kérnék szépen, hogy mi van itt az ő helyzetében, így a lelkiekben. Féltékenység, halál és ajándék, és olyan félelmek gyötrik, hogy talán ezzel a félrecsúszott beszélgetéssel itt, amit az előbb a tolvaj üzenettel jött, hogy ezt tulajdonképpen valamilyen jó lehetőséget ő elszalasztja. Tehát ilyen félelmek gyötrik, hogy ő elszalasztja ezt a rendkívüli lehetőséget, amit ő kapott. Mert ő úgy látja, hogy kapott egy rendkívüli lehetőséget. Vagy azzal, hogy ezzel az érettebb, megfontoltabb nővel vagy beszélt, vagy azzal találkozott, vagy egy ilyen szituációval, itt nem is a nő, hanem magával a szituációról beszélünk, és hogy nem tudott vele élni, és most ő ebben a helyzetben van, hogy egy olyan szituációban, ami nagyon jónak indult, nagyon tetszett neki, de történt valami, ahol félrecsípottak a dolgok, és ő most nagyon fél, hogy ez végérvényesen félrecsúszik, hogy elmegy. Akkor megkérdezzük azt, hogy ő mind gondolkodik mostanában, mi az, ami az ő gondolatait lefoglalja, bár ezek most eléggé arra utaltak ezek a lapok, hogy ezt ő gondolatban így ezzel foglalkozik, de meglátjuk, hogy egyébként mit mutatnak a lapok, hogy mind gondolkodik ő mostanában. Az, aki valaha a szeretett személyed volt, és nem kizárt, hogy még mindig az, ő mind gondolkodik. Kijött rá a ház, az üzenet, a bosszúság, a hűség és a szerencse. És ez vagy egy ingatlannal, ami lehet az ő saját otthona is, azzal kapcsolatosan vannak neki olyan kommunikációi, olyan helyzetei, ami nem túl kedvező, ahol sok vitára, bosszúsága van, és ezek eléggé régóta tartanak már, és nagyon sokat gondol rá, és hogy jó lenne már végre valami szerencsés fordulat, ami ebből őt kihozná. De lássuk itt a házzal kapcsolatosan, kapunk-e valami információt a házra? Kapunk-e valamit?
Gyermek és az állandóság. Az üzenetre is kérnék szépen. Kijött rá a váratlan öröm, a halál, a vágy és a szerelem lapja, és itt a gyermek, a házra kijött a gyermek és az állandóság, és ez egy olyan, azt jelenti most így a számomra, hogy vagy egy új ingatlanban gondolkodik, vagy egy háznak a megújításában, vagy egy lakhely megújításában, egy felújításban gondolkodik, és az üzenetre meg kijött a váratlan öröm, a halál, a vágy és a szerelem, amely meg arról beszél nekem, hogy az a lehetőség, ami alapján ő gondolta ezt az ingatlannak vagy az ingatlannal kapcsolatos terveinek, az új terveinek a dolgait, az egy nagy átalakuláson megy keresztül, ami az ő érzéseivel, tehát amire vágyik, a vágyott érzéseivel kapcsolatosan is, hát nem jól alakult, vagy másképp alakulnak, és akkor ez lehet az oka ennek a bosszúságnak, hogy voltak tervei egy új házzal, egy új ingatlannal, egy új megújítással, de nem túl jól alakulnak ezek a dolgok, mert bizonyos esetekben anyagilag jól mennek, de ez annak a kárára megy, vagy annak az árán történik meg, ez az anyagilag jól mennek a dolgai, hogy az ő érzéseit, amire ő valójában vágyik, azt föl kell érte áldozza. És most ez jön, hogy ő neki ezt az áldozatot kell érte cserébe meghozni, és ez egy belső problémát okoz a számára. És akkor most a hűségre kérnék még pluszlapot. Mi ez a hűség? Kijött az özvegyasszony, közte a szerelmes nő és az özvegy férfi, és közöttük van ugye a szerelmes nő. Az egy párt alkotó özvegy férfi és özvegyasszony, ők hát így nem egymásra néznek. Olyan, mintha ez a pár közé beékelődött volna egy érzelmekkel teli valaki, és ez így a hűség lapjára jött ki, tehát, hogy ez már egy régóta fennálló helyzet lehet, és most is fennáll. Tehát nem arról van szó, hogy megszűnt volna, hanem ott van. És ez lehet kapcsolatban azzal, amit az előbb mondtam, hogy ennek a kedvesnek, vagy valaha volt kedvesnek, meg kellett hozni, vagy meg kell hozni azt az áldozatot, hogy az érzéseiről lemond, és hátat fordít ennek a vágyott érzéseinek, de azzal együtt mindenkinek úgy látom, mert ő nem erre fókuszál. És a szerencsével, mire gondol ő szerencse gyanánt? Hát ő még
kijött rá a pénz, a féltékenység, a látogatás, a hamisság és a lelkész, és nagyon fél attól, hogy nem jön össze egy találkozás, hogy nem tud lélekben sem kapcsolódni, és a szerencsét ebben várná, hogy mondjuk ezek a félelmei alaptalanok legyenek, és tudjon ő kapcsolódni. És akkor itt látjuk, hogy ő neki van egy szíve hölgye, ha férfi vagy, akkor kérlek váltsd nemet úgy, ahogyan az számodra megfelelő. Itt most nem ez a lényeg, hogy most én minek nevezem, az a lényeg, hogy te kire gondolsz. Ő lehet férfi és nő, de az a lényeg, hogy neki van a szívében valaki, akivel kapcsolatosan nagy félelmei vannak, hogy nem lesz többé, vagy nem lesz találkozás, hamis reményeket ébreszt magában, de bízik, nagyon bízik abban, hogy a szerencse mégiscsak hozzá, vagy mellé pártol, és akkor így mégiscsak lesz találkozás, mondjuk. Igen. De megnézzük, hogy mit érez ő mostanában. Mit érez ez az ex mostanában? Milyen érzések foglalkoztatják? Mit érez ő most? Milyen érzései vannak most? Mit érez most ez a... Milyen érzések vannak benne? Kijött a katonatiszt, a szerencse, a látogatás, a lelkész és a váratlan öröm. Az érzéseiben is ez mutatkozik meg, amit az utoljára mondtam, tehát nem annyira az anyagi dolgokra fókuszál, vagy az érzéseiben nem az jelenik meg, sokkal inkább ez a lelki találkozás, ez a szerencsés, tehát a szerencsevárás, pontosabban lehetséges, hogy itt a munkával kapcsolatosan is szeretne egy szerencsés fordulatot, de magánéletbeli dolgaiban is szeretné egy lelki találkozást is, ami ha megvalósulna. Mit jelent itt a katonatiszt? Megnézzük, hogy mit jelent a katonatiszt. Kijött a betegség és a szerelem. Ugye ez beteges szerelmet jelent, de ez pozitív értelemben értem ezt a beteges szerelemet, hogy belebetegszik a szerelembe, az érzéseibe. Az, hogy ő neki távolságot kell tartania, hogy ő ezt csak úgy tudja megélni, ahogy most megéli, és ez nagyon rossz hatással van rá. Mit jelent a látogatás? A látogatás mit jelent? Itt milyen információt kapunk? Szomorúság, kevés pénz és remény. Kevés remény táplál az iránt, hogy ez a látogatás létrejön, és nagy szomorúsággal tölti el ez, és a váratlan örömre milyen információ jön még pluszban. Hát az jön, hogy vágy, özvegy férfi, és ajándék, és arra vágyik, hogy visszahozza a múltat. A váratlan öröm számára
a múlt visszahozása lenne, ez jelenteni számára a váratlan örömöt. Jó, megnézzük akkor, hogy veled kapcsolatosan gondol-e még rád. Ha gondol rád, akkor mit gondol veled kapcsolatosan? Tehát akit nézi ezt a videót, őrá gondol-e az a szeretett személy még, és mit gondol, ha rá gondol, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatosan ennek a valaha szeretett személynek. Kijött a gyermek, a kevés pénz, a lelk és az utazás és a szerencsétlenség. Azt gondolom, vagyis ő azt gondolja, hogy sok esetben valamilyen újdonságot jelentettél a számára, valami új, az életet mondjuk új szemszögből mutattad meg neki. Még azt is gondolhatja, hogy valami nem volt meg, hiányzott így a kettőtök kapcsolatából, talán pontosan emiatt a más szemszögből való látásmód miatt, viszont azt is gondolja, hogy nagyon mély lelki kötelék volt köztetek, illetve van még, hogyha rád gondol, viszont ez az egész valahogy nagyon szerencsétlenül alakult, legalábbis ő így érzi, és úgy érzi, hogy ez olyan hirtelen történt, ő nem volt erre felkészülve, vagy tehát nem volt arra felkészülve, amiben most van mondjuk. Az is lehet egyes esetekben. Tehát vagy arra nem volt felkészülve, hogy olyan hirtelen lesz vége a kapcsolatotoknak, vagy pedig arra nem, hogy ami a vége után következett, hogy ő nem gondolta, hogy ez ennyire rossz lesz. És akkor rákérdezünk, hogy mit jelent itt a kevés pénz, mit jelent itt a kevés pénz az ő veled kapcsolatos gondolatában. A ház és az ajándék jött ki. Lehetséges, hogy ha ti együtt laktatok, vagy együtt éltetek egy bizonyos ideig, akkor azt hiányolja most, és azt jelenti itt a kevés pénz, rád gondol, mert hogy az egy nagyon szép, nagyon ajándék időszaknak élte meg, ameddig ti ezt a közös életet vittétek, illetve lehetséges más esetekben pedig az, hogy nem volt elegendő így a kettőtöknek a kapcsolódása. Nem volt elégséges ahhoz, hogy ez hosszú távon is kitartson. Tehát valami hiányzott belőle, függetlenül attól, hogy lelkileg megvolt, de lehet, hogy más szempontból voltak nagyon eltérő dolgaitok, aminek akár köze is lehetett a szakításhoz is. Mit jelent itt az utazás? Az utazás mit jelent itt? Szomorúság, halál, hamisság és hűség. És a szerencsétlenségre is kérek még. Ide pedig kijött a szerelmes nő és a gondolat, és lehetséges, hogy te vagy az, aki ez a szerelmes nő, de az is lehet, hogy azt a szerencsétlenséget
tulajdonképpen az okozta, hogy neki az életébe jött be valaki más, és inkább ráhelyezte a fókuszt, mint rád, és ezért lett végül is szakítása vége, mert ott a másiknál is ugye az utazásra is a szomorúság, halál, hamisság, hűség jött ki, és ez egy ilyen látszathűséget mutat az, ami volt, vagy ami van benne. A jelenlegi életével kapcsolatban. Azt gondolom, hogy azzal kapcsolatban a jelenlegire, hogy elszomorítja őt az, ahogyan alakultak a dolgok, és ez ilyen látszathűségnek éli meg azt, ahol most van, ahol most létezik. Jó, és akkor megnézzük, hogy vannak-e veled kapcsolatban érzései? Milyen érzései vannak veled kapcsolatban? Az ő érzéseit kérdezzük meg veled kapcsolatban. Milyen érzései vannak ennek a valaha szeretett személynek veled kapcsolatban? Mit érez ő veled kapcsolatban? Veled mit érez ő? Kijött rá az örvendezés, a szerencsétlenség, a vágy, szomorúság és betegség, és ez alapján az látszik, hogy megszűnt ez a kellemes együttlét, megszűnt ez a kapcsolódás, és ezt ő nem túlságosan örül ennek, hogy mondjuk így belebetegszik, mondjuk, mert hogy amúgy meg nagyon vágyik még rád, tehát inkább itt a testi vágyat érzem, nem a mély dolgokat, de megkérdezzük, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség, miért van benne ez az érzés, vagy mit jelent itt ez az érzés. És a vágyra is rákérdezünk még. Tehát a szerencsétlenségre kijött a szerencse és a gondolat, a vágyra pedig a látogatás, a tolva és a hűség. Mint mondtam, itt felszínes érzések vannak veled kapcsolatosan. Gondol rá, hogy jó volt ez az egész, vágyik rá, hogy találkozzatok újra, de úgy tűnik, hogy ez újra és újra meghiúsul, és tulajdonképpen itt a szomorúság és a betegség ennek a vágynak a be nem teljesedését siratja. Inkább így mondom, tehát, hogy nem azt a mély érzelmeket érzem ebből, hanem inkább ezt a felszínes vágyat érzem. Így amit a lapok mutatnak, és amit közben érzek is. Tehát ez is inkább arra utal, hogy nem ez a mély kötődés, kapcsolódást, hanem csak jó volt veled lenni, és jó lenne veled lenni újra a helyzetet. Jó, akkor megnézzük azt, hogy fogtok-e találkozni, mondjuk a következő 1-2 hétben, beszélni, szóval lesz köztetek valami a következő 1-2 hétben, mi várható köztetek a következő 1-2 hétben, lesz-e valami, bármi fizikai valóság szintjén.
Kijött rá a váratlan öröm, a találkozás, a levél, az özvegy férfi és a szerelmes nő. Olyan, mintha lehetőség lenne rá, de ő hátat fordít neki, mind a beszélgetésnek, mind a találkozásnak, és ő igazából másra fókuszál. Mit jelent itt ez a szerelmes nő? Mi az, amire ő fókuszál? Mire fókuszál ő? A veszteség és az állandóság, tehát az érzéseinek az hiányára, elvesztésére fókuszál, és még nem tudja megélni. Lássuk, a látogatásra kapunk-e valami plusz információt? Igen, ugyanígy, mint az előbb kijött ide a tolvaj és a hűség, tehát, hogy nem valószínű itt találkozás, beszélgetés, mert ő még valamilyen érzelmi veszteségre fókuszál, azon van arra irányulnak a gondolatai, és addig, ameddig a hiányra gondolunk, addig nem lesz ebből, addig nem tudunk teremteni, addig nem tudunk újat létrehozni, amíg valami elvesztésére fókuszálunk. Olyan, mint amikor az ember gyászol, és ameddig csak a veszteségre gondol, addig igazából semmi másra nem tud energiát áldozni. Ezt talán többen átéltétek már, és jobban értitek ezáltal, hogy mi ez, hogy mire fókuszálunk. Tehát, hogyha a veszteségre, a hiányra fókuszálunk, akkor nem tudunk teremteni semmit sem, akkor csak tesszük egyik lábunkat a másik után, és nem tudunk létrehozni új dolgokat, mert annyi erőnk van, hogy tesszük a lábunkat egyiket a másik után, és nincs erőnk, hogy feljebb nézzünk, arra meg végképp nem, hogy a távolba nézzünk, és meglássuk ott, hogy milyen lehetőségek várnak, és mondjuk, hogy elinduljunk afelé. Tehát amíg a veszteséget nézzük, addig csak a lábunk elé, a cipőnk orrát nézve haladunk előre, és ennyi. És a kimozduláshoz az kell, hogy feljebb máshova vigyük át a tekintetünket. És én itt most még ezt látom, hogy ő erre figyel, és nem a lehetőségeire, amit a háta mögött úgy nagyon el is enged. Pedig lennének lehetőségei. Jó, akkor a szeretett kedvesről ennyit tudtunk meg, hogy ő vele most jelenleg ez a helyzet, ilyen állapotban van. Köszönöm, hogyha itt voltál, megnézed, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megosztod a videót, azt is köszönöm, a véleményed megosztod, és ha bármiben segítséget tudok adni, akkor keresd nyugodtan a lenti elérhetőségeken, és minden jót kívánok, kitartást, türelmet és hitet ahhoz, hogy szép az élet. Mindenkinek minden jót, sziasztok!